Sziasztok! Fitness rajongók! Ha egészségesebb és fittebb életre vágytok, akkor ezt feltétlenül hallanotok kell. A súlyzós edzés alapjaiban változtathatja meg a játékot. Nézzük meg, milyen 5 óriási előnye van. 1. Növeli az izomerőt és az izomtömeget. Így még nyugalmi állapotban is több kalóriát égetsz, és az izmaidat is megőrzöd az idő múlásával. 2. Felpörgeti a zsírégetést. Egy jól összeállított súlyzós program felgyorsítja az anyagcserét, így hatékonyabban égeted a zsírt. 3. Csökkenti a stresszt és javítja a hangulatot. Az edzés során felszabaduló endorfinok remek közérzetet biztosítanak, miközben minden egyes ismétléssel növeled az önbizalmadat. 4. Erősíti a csontokat. A rendszeres edzés segít megelőzni a csontritkulást, ami különösen fontos a nők és az idősek számára. 5. Javítja a mindennapi tevékenységek elvégzését és az életminőséget. Rövid szünet. Az erősebb izmok megkönnyítik a napi feladatokat, és hosszabb ideig aktív és független maradhatsz. Kezdj el te is súlyzós edzést, és alakítsd át az életed még ma.